Sziasztok! Szép napot kívánok mindenkinek! Hatova Éva vagyok, Széchenyi István Egyetem Tánc és Képzőművészeti Iskola balettmestere, és szeretnélek invitálni a kurzusra, az órára, amit szeretnék tartani nektek, mivel hogy tudom, hogy nagyon szeretek táncolni és mesélni a tánccal, de ugye szeretitek a nagy elemeket, nagy truvályokat, amikkel viszont nem csak az látszik, hogy milyen szépen táncoltok, hanem az is látszik, hogy milyen jól ismeritek a tánc technikákat. Amiben én tudok segíteni és szeretnék nektek, az a forgás és az ugrás. Tudom, hogy nagyon szeretitek a forgást, mert az egy olyan elem a táncban, ami tényleg truvályos, nehéz, látványos, bonyolult, és olyan képességekre val, amikkel egy táncos nagyon szívesen mutatkozik be. Az én órámon egy kicsit segítek abban, hogy ezt a technikát hogyan lehet jól kivitelezni, jól alkalmazni, jól használni, és olyan dolgokat szeretnék nektek elárulni közben, mitől lesz ez minden jó, mitől fog ez jól működni, és hogyan fogjátok tudni jól alkalmazni a koreográfiákon belül. Kedves táncosok, találkozzunk UFM arénában, Mosonmagyaróváron 2025. május 3-án és 4-én. Várlak szeretettel. Gyertek!